Itt vagyok a Zeljavai katonai reptéren, mely egykor Európa legnagyobb és leglenyűgözőbb föld alatti katonai reptere volt. A légibázis a bosnyák-horvát határon található, és a Pjesevica hegy gyomrába építették még a hidegháború alatt. Az építkezés 1950-es évek elején indult, és 1968-ra fejezték be. És vissza kell mennem egy pulóverért, mert meg fogok fázni még jobban. A cél az volt, hogy a jugoszláv légierő legbiztonságosabb légibázisa legyen. Ez az egész csurongvíz, és legalább ilyen magasan áll, mint mindenhol a csapadék, nem tudom, hogy csapadék-e, de víz, az biztos. Semmit nem látni. Nem tudom, hogy fogom bejárni. Ez a hangár azért is nagyon érdekes, mert alapvetően úgy tervezték, hogy egy atomtámadás is túléljen, és az atomtámadás után is funkcionális maradjon, mint légierő bázis. Gumikálnak halomba, gyanítom, hogy a kint lévő felszállópályán való driftelésből visszamaradt termékek. Egy belsejében több mint 3 kilométer alagútrendszer található, melybe 4 bejárat volt, és összesen 60 vadászgép fért el. A hangáron belül saját üzemanyagrendszer, javítóműhely és személyzeti ellátóegységek működtek, és elképesztően durva a vízhang. A fő alagutak olyan szélesek voltak, hogy repülőgépek gurulhattak bennük, és alapvetően a 4 bejáratot óriási acél szerkezetű ajtók zárták le. Alapvetően, hogy mi történt magával a reptérrel és a hangárral, tehát 1992-ben a jugoszláv hadsereg felrobbantotta és tönkretette a hangárak és a felszállópályának nagy részét, azért, hogy ne kerülhessen ellenőrzés nélkül más kezébe. És hát ennek az eredménye látszik például mögöttem is, hogy romokban hever az egész. Az alagutak nagy része bejárható, bár elég sötét van benne, úgyhogy annyira nem izgalmas. Sokkal több fény kell minden. Szét. Így köppet kezdek eltévedni. Egy pillanatra aggódtam, hogy eltévedek, de szerencsére nem. Azt hiszem, megtaláltam az óriási acélszerkezetű ajtókat. Na, ez durva. Ez durva. Úgy néz ki, hogy mögöttem van valami kijárat, úgyhogy meg is nézzük. Be van olva, vagyis hát nem tudom, hogy ki tudok-e mászni rajta, de megnézzük. Ez bizony beomlott.
tisztára, mint az Avatarba azok a lebegő szigetek. Most essen le, lehetőleg. Fog merülni a lámpám, és még mindig itt vagyok a közepén, vagy a végén, nem tudom, most megint 10 percig gyaloglok visszafelé, de ja, annyira sötét van, hogy nagyon könnyű összezavarodni. Sikerült kijutnom, sajnos nem tudtam annyit megmutatni a helyből, amennyit szerettem volna, mert sötét van, de számomra így is izgalmas volt, és remélem, hogy átjön, hogy mennyire óriási is volt ez a komplexum a hegy belsejében. Úgyhogy a következő állomásom az Izvor villa. Előtte még meg kell állnom egy benzinkúton felpumpálni a kerekemet, mert gatya. Úgyhogy zsa. Szóval sajnos, mikor odaértem a villához, le volt zárva, úgyhogy nem tudtam bemenni. Úgyhogy aznapra már nem történt semmi, átjöttem Boszniába, és most itt folytatom a szórakozást. Úgyhogy ez a videó ennyi volt, és találkozunk a legközelebbibe.